És most konkrétan egy plüskutyával oktatja őket, hogy mégis mit kéne csinálni. Nem áll! Hát szegények! Hát rendes, egy életre szóló traumát okoztál ezáltal neki. Hogy megijedtek? Ez amúgy nagyon, de nagyon felidegesítene engem, hogy egyszerűen nem tudod, hogy melyik tükör, melyik nem, és teljesen elveszel, és összezavarod. Az ilyen helyeken annyira el lehet veszni. Magyarországon amúgy tudod van ilyen, ugye? Hogyha ti tudjátok esetleg, hogy hol, akkor mindenféleképpen jöhet lent a komment szekcióba. Annak az akváriumnak a teteje nagyon is nyitva van. Annyira éreztem, hogy ez lesz. Hát na, csak a macsek megéhezett. Mégis mi van ezzel? És most szerzett magának zsákmányt? Mekkorát ugrott fel? Mindig csodálom macsákat. Hát az rendes. Egy 1,5 méter magasan volt, nem 2 méter magasan, nem? És ő bizony helyből. Mennyire jól szórakozik a gazdája. Mit is lehetne nézni karácsony közelettével? Hát persze, hogy vízicsúszás videókat. Hát ott bizony nagyon is begyorsult, és ők elvesztek a sötétségbe. Na ez a macska aztán tud élni, de hogy nem kényelmetlen ez neki? Nem lenne kényelmesebb mondjuk a fülben aludni vagy valami? Csak nehogy telibe találd a mennyezetet, de szerencsére nem. Hogyha nagyon sokan ugrottak volna egyszerre oda, akkor a női csipkéshálóink csak 2222 forint. Keresd a biciklis kiegészítőket. A női vagy férfi kerékpáros sisak csak 5550 forint. Hétvégén is őrületes fűrőára. Az asztali mélyhűtő csak 4999 forint. Hétfőtől az üvegvízforraló csak 5990 forint. A kütyük takaró pedig csak 2999 forint. Olvasd minket online, bárhol, bármikor. Elbocsoltam egyet fejbolygóban. És már láttam is. A betegek legosebb körül láthatatlan kórokozók ellen nyújt védelmet. A hivatalovon alapítvány a láthatatlan online veszélyek ellen is küzd. Ezért májusi együttműködésünk eredményeként segítségetekkel több mint 4,5 millió forintot adtunk nekik. Keresd a 30 ml-es betadin oldatot 20% kedvezménnyel a Beni gyógyszertárakban. először
egyszer már rendes azt hittem, hogy egy tetőre csúszik így le. Mekkora csoda ez? Mennyire kétszági fut? Mondják, úgy döntöttek, hogy okosban csinálnak maguknak egy kudat, hogy bizony az egyik helyről jól tudjanak menni. A másikra, és jeleztük a mondat, hogy aranyos kis mókus lesz az azaz, szevasz bajnok! Egyen meg! Ez amúgy mennyire vagány, hogyha van otthon egy saját mókusod, és itt mész mindig, megeteted, meg ilyenek. Egyszerűen el sem fértani kaja a szájában. Ennyire lettem volna pártól. Mennyien vannak? Ne! Na ennyi kutyát egyszerre, egy medencében én még nem láttam, az biztos. De hát most már legalább igen. Ki kell találnunk, hogy mégis melyik a rajzol. Haver! Persze, hogy ez a rajzol nem egyértelmű, de szerintem több rajzolt is van, és a ceruza is rajzolt itt, ez is rajzolt itt, meg ez is rajzolt itt. Na? Hát de azt nem mondtad, hogy hova rajzolt legyen, haver? Mindig át akarnak verni minket, és mennyire élvezi. Na ilyet se láttam még. Szerintem felnőtt korában ezt már bizony nem merik majd megcsinálni. Nehogy a végén egy gondozónak a karjába. Kerül... Kajakra mit volt már ez? Komolyan ott él. És amikor valaki mostan kezdik, csak így külön köszönni, hogy hello! És most már a család, akinek van, el is nevezte a pókot Gerádnak. Hát na, mindenkinek másfajta háziállatai vannak, de képzeld csak el, hogy békésen mosod az arcon, erre pedig egy centire kávészőleg megjelenik. Azért nem szívesen élnék át egy ilyet, egyre jobban amúgy karácsonyi flash sem lesz. Még gizda lenne, hogyha már lenne, hogy tudjátok, de a telefonnal fel is hívhatná a szüleit. És akkor hazarángathatná őket, és hívja is. Mennyire elszomorodott az anyuka, hogy ó, a babysitter az. Ki tudja, hogy hányadszorra hívják már őt a különböző babysitterek. Mivel a gyerek rosszul viselkedik. Remélem, hogy minden rendben van. Hello, anya? Anya, én vagyok! Nem fogom elvinni nekem, de a babysitterem egyszerűen őrült cipőben mászkál a házunkba. 2 barátja van egyszerre, és abból a pénzből, amiből a kaját kellett volna vennünk, ő drogot vett. Az anyja pedig nem hisz neki, és mondta, nem hisz fel trükkeidnek. Figyelj, fiam! Nagyon, de nagyon jól tennéd, hogyha viselkedek, mondod, hogy a másik falia hívta fel, és felvette, és odarángotta a házhoz, és most mindkét falia ott van. Kérlek, mondd, hogy ez lesz. Ott is van, és jól kibabrált vele. Na mi van, Csajci? Így szórakozz máskor a gyerekkel. De mégis mit csinálsz itt? A kisrác mondta, hogy látni akarsz engem. Biztos, hogy ezt nem fogja tudni kimagyarázni. Valaki bébinek hívott téged? Ki van ott? Hát én csak tévét néztem. A 2 falia találkozik, itt ott van, srác, megcsinálom, de erről van szó. Mindenki
Jaj, de rossz! Meg tudom magyarázni! És mégis hogyan? Szóval akkor nem elég, hogy megcsalsz engem, hanem még ki is használtál. Jön is a másik, azt mondod, hogy szeretsz engem. Legyen jó életed! És egyszerre, pár másodpercen belül ketten is szakítottak vele. Hát meg is érdemelte. A loser tánc